Szia! Ebben a videóban három különleges növényt fogok neked bemutatni. Tarts velem! A képen a titánbuzogány látható. Eredeti élőhelye Szumátra szigetén van, de már a trópusokon többfelé ültetik. A titánbuzogány erős, irritáló dögszagot áraszt magából. Ennek két oka is van, egyrészt magához vonza a beporzást végző rovarokat, másrészt elriasztja a kártevőket és az embert. Föld alatti gumójának tömege gyakran 50 és 75 kg között mozog. A legnagyobb feljegyzett gumó 91 kg-ot nyomott. A gumó emberi fogyasztásra alkalmas, ami Szumátrán élelmiszerként is szolgál a helyieknek, ha vállalják a begyűjtés garantáltan bűzös élményét. A boroklevéllel körülvett torzsavirágzat magassága akár a 2 métert is elérheti. A legnagyobb méretű 2,94 méter magas virágzatot 2005-ben egy stuttgarti botanikus kertben mérték. Ez a kép a királyi botanikus kertekben készült. A kertet a 18. században alapította II. György angol király fia, Frigyes walesi herceg és természetkedvelő felesége Augusta hercegné. Virágzás után így néz ki a titánbuzogány. A képen a folytófüge nevű növényt látod, mely Indiában, Mexikóban és Közép-Amerikában honos. Ez a fügenövény az úgynevezett banyán vagy banyán nevű alnemzetséghez tartozik. A folytófüge életét fánlakó, azaz epifiton növényként kezdi, miután magjai kicsiráznak a gazdanövény repedéseiben. Mikor a növény indái leérnek a talajig, ott gyökeret ereszt és további indákat növeszt, melyek kitartóan kúsznak felfelé a gazdanövény törzsén a fény felé. Egy idő után az átfogott fát a füge teljesen benövi, gyökerei elszívják tőle a tápanyagokat, indái pedig a fényt takarják el előle. Végül a folytófüge győz, a gazdanövény sajnos elpusztul, a merev indákból pedig kialakul a folytófüge furcsa, hálós szerkezetű üreges törzse. Ez a folytogató életmód a fényért való verseny miatt alakult ki a trópusi esőerdőkben. A harmadik, egyben utolsó növény, amit bemutatok, a kalapács orchidea. Ez a különleges orchidea a beporzáshoz egy darázsfajtát használ fel úgy, hogy a várakozó nőstény darazsot utánozza megtévesztve a hímeket. Az orchidea virága a női varú darázspotrohát imitálja formájában és színében, az arra rászálló hím pedig felszedi a pollent. A csalódott hímdarázs ezután továbbáll, jó eséllyel egy másik orchideára szállva, és így megtörténik a beporzás. Ez az orchidea is, mint a többi, a trópusi esőerdők lakója. Remélem tetszett a videó, forrásaimat itt találod. Köszönöm a figyelmed! Tarts velem legközelebb is. Szia!